Sziasztok, Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Kaptam a Joybricks-től egy 4 kisebb katonai készletet, amikből összeépíthető egy nagyobb dioráma. Ebben a videóban ezt fogjuk együtt megnézni. Tartsatok velem! Nem eredeti dobozában kaptam a készleteket, hanem így bezacskózva. Az elsőt láthatjátok is már, egy Heroes and Generals tematikájú készletcsomag egyébként. A Guan nyelvtörő márka készítette. Az első készlet, mint láthatjátok, egy Flak 38-as, 20 mm-es légelhárító löveget tartalmaz, és hozzá még egyéb kiegészítők is járnak. A 10.02.84-es termékkódot viseli, és itt van az acskóban vele együtt minden egyéb alkatrész. Kibontottam, hogy megnézzük az összerakási útmutatót. Ugye az első oldalát már láttuk, ez az 1-es számú készlet. A hátlapján láthatjuk mind a 4 készletet egymás mellett, és magát a diorámát, amivel össze lehet rakni. Ugye 4 az egyben csomag, és hát ezek is azt a tematikát követik, amit már sluban termékektől megszokhattunk, hogy egy nagy A3-as méretű papíron széthajtogatva kapjuk meg az összerakási útmutatót. Innen kell kisilabizálnunk a lépéseket. Nem olyan nagy elemszámú készletek ezek, szóval ez nem fog kifogni az emberen. Szóval van egy Flak 38-asunk, ez az első kis készlet. A második egy Gaz 67B katonai off-road jármű lesz. Ugyanaz a termékkód, mivel ugye az egész 4:1-ben készlet termékkódját kapta, látható, hogy egy terepjáró rakható össze belőle. Ez egyébként a harmadik készlet, hát nem sorba haladok, hátulja ugyanolyan, és mint ahogy az előző készletnél, ez is ugyanúgy egy lepedőre bontható szét. Sorban a harmadik, de egyébként a negyedik készlet, egy M1938-as 120 mm-es nehéz aknavető. Van itt még egy lerombolt falrészlet, minifigurák, és az aknavető az mozgatható, erre a kis utánfutószerű részre, vontatóra rárakható. Láthatjátok kiszedve is az útmutatót, amit azért kinyitok ugyanúgy, mint a másik kettőnél is, hogyha nem tapadnak össze a lapok. Parancsoljatok, ugyanaz a tematika itt is. És a negyedik, de egyébként szám szerint a második készlet, egy félhernyó talpas, motorizált jármű, szintén minifigurákkal. A rendkedvéért itt is kibányáztam az útmutatót, ez picit meg is van viselve, és a rendkedvéért szét is szedem itt is az útmutatót. De hát ez már hatalmas meglepetést nem jelent. Én kíváncsi vagyok a minőségére, örömmel megosztom majd veletek. Szokás szerint láthatjátok a továbbiakban a különféle készleteknek az összerakási fázisait. Már valószínűleg itt a 4 kis készletet fogom majd bemutatni, hogyha elkészültek külön-külön, és utána pedig majd összerakom az egész diorámát. Megpróbálok belőle egy értelmes diorámát kihozni. Szóval ne menjetek sehova, jöhet az összerakás. A Flak 38-as löveg és a hozzá tartozó töménytelen kiegészítő elkészült. Szépen nézzük is meg sorban őket. Először kezdjük a 2 minifigurával, láthatjátok, hogy 2 kis katona járt hozzá, 2 különböző páncélzatban. Az egyik terepmintás, a másik ez a szürke egyenruhás, aminek szépen van egy lőszerfonat is a nyakába akasztva. Az valószínűleg a lövegnek hordja az utánpótlást. A kis képen az elején ez a terepmintás áll a lövegnek a hátuljába, és a másik pedig éppen rohan a muníciós ládához, innen is gondolom. Szépen printeltek a ruházatok, a hátukon is találunk még mintát, úgyhogy ezzel én teljesen elégedett vagyok, magukkal az arcokkal is, viszont ami nagyon-nagyon-nagyon fura volt, és még én minifiguráktól ilyet sose láttam, hogy még egy külön vállizület részt be kellett pattintani a felkarhoz, és csak úgy lehetett normális szögben a felső testhez illeszteni a kezeket, valamint a lábak is több ízületből állnak, volt amelyiknél
combtól lefele nem is volt meg a láb, bele kellett nyomni, sőt a másik figurának még az egyik combja is hiányzott. Hát ha úgy veszem, akkor ez autentikus, háborúról beszélünk, könnyen el lehet akár játszani, hogy a harcok során csonkolták őket a lövedékek. Lehet, hogy morbid, de egy diorámába akár még bele is passzolhat. Van egy kis ládánk, aminek nagyon-nagyon jó a mintázata, egy kicsit érdesebb is. Ebbe igazából sok dolgot itt nem lehet pakolni, valamint az alja az ugye ezekkel a kis bütyök részekkel van tarkítva. Hát ez lehetne akár egyenes is, de a felső része miatt ez nekem nagyon tetszik, és a belsejében is ez a mintázat van. Kapunk 2 nagyon ötletes tankakadályt, ezeket ugyanolyan elemrészekből kellett felépíteni. Van egy szöges drótunk. Láthatjátok, hogy elég sok egyedi elem van ebben a készletben, amiket én most látok először. Maga a szöges drót rész is szerintem egy ilyen. Nem teljesen úgy áll, mint az útmutató elején, mert ugye a szöges drót rész az már kicsit össze van pattanva, de sikerült azért nagyjából beállítanom. Nekem ez is nagyon tetszik. Ez mind-mind tök jó bónusz, ami a végső diorámában is jól mutathat. Egyébként már akár ebből a készletből is lehet egy kis diorámát összerakni. Ugye itt van egy kis homokzsák torlasz, szintén az ellenséges erők feltartóztatására szolgál. Ezek is egyedi elemek, én úgy gondolom, ezek a homokzsákok, ilyet se láttam még egyiknél se. Mindegyiknek a teteje ilyen kis recés négyzetes mintázattal van megoldva. Legalábbis szerintem homokzsákok lennének. Még jár a löveghez egy ilyen vontató rész. Gondolom a valóságban rá lehetett csatlakoztatni, és akkor így lehetett könnyedén mozgatni egyik helyről a másikra. Én itt nem találok csatlakozási pontot, hiába van itt ez a rész, és az útmutató se jelenítette meg, de azért ez is egy jó adalék. És ugye itt van maga a Flak 38-as lövegünk, ez van leginkább kidolgozva ebben a készletben. Egy icipicit mozgatható így balra-jobbra a lövegrész, valamint ugye maga az ágyú rész, az felle, körülbelül ekkora szögben. Ugye itt vannak a különféle tekerőrészek, amivel a magasságot lehet állítani, valamint ugye az oldalra mozgatást, hoppá, bocsánat, annyi korgásért. Egyébként az elemszámhoz viszonyítva szerintem aránylag jól ki van dolgozva. És ami nagy meglepetést okozott nekem, hogy még ezekbe a kisebb készletekbe is van printelt elem. Láthatjátok, van egy kis tankos és van egy kis repülős, ezek printelt elemek voltak. Hát most vajon ez mit szimbolizálhat? Vajon ennyi repülőt lőttek már le vele, meg ennyi tankot, és ezt strigulázzák? Igazából erre tudok gondolni. Írjátok már meg, hogyha szerintetek ezek mást jelentenek. Úgyhogy ennyi az első készlet. Azt már most elmondhatom, hogy a különféle elemek változatossága, a különféle tereptárgyak miatt nekem már most nagyon tetszik ez az egész dioráma dolog. Elkészült a második készlet is. Láthatjátok, hogy ebben a készletben a fő elem ez a motorizált félhernyó talpas, valamint a vontatmánya, pótkocsia. Itt is kapunk 2 minifigurát, hasonlóképpen az előző készlethez. Ugyanaz a felépítési mechanizmusuk is, ugyanúgy ott van az a vállizület, valamint a lábakat is külön kellett összerakni. Továbbra is azt mondom, hogy részletesen printelt, kidolgozott minifigurák vannak a készletben, viszont egy icipicit azért fura az összerakásuk. Látjátok, hogy a félhernyó talpasnak különféle tartó részeire kellett fegyvereket felpattintani, azt ezekből kellett innen kiszedni. A többit azt egyelőre benne hagytam, de nézzétek meg, mindenfajta gépfegyvertől kezdve, távcsöves pisztolyokon át, itt ugye egy egész lőszerfonat is van, itt vannak állványrészek, tehát lehet gépfegyvert letámasztva is, valószínűleg egy MG42-est összerakni, úgyhogy lehet válogatni a fegyverek közül. És magát, hogyha a félhernyó talpast is megnézzük, akkor a lehetőségekhez és az elemszámhoz képest tök jól ki van dolgozna. Itt is vannak alapból printelt elemek, tehát minden elem, amin úgymond úgy néz ki, mintha matrica lenne, az itt printelve van, legyen az kicsi, nagy. Értem a kicsi alatt azt, hogy például itt a lámpa rész is printelve van. Hát leugrott a vontatmány, de nem baj, legalább megmutatom. Ez egy egyszerű kis szerkezet, rá kellett pattintani a hátuljára, a kerekei tök jól forognak, úgyhogy ezzel
nincs gond, ide kell egyébként szépen rápattintani. Ugye itt van egy páncéltörőnk, valamint 2 puska. Egy minifigurát, hogyha akarunk, fel lehet ide ültetni, valamint egyet a kormányhoz be lehet ültetni. És ezen a kis félhernyó talpason 66 darab elemből kellett összerakni a lánctalpat, 33 az egyik oldalon, 33 a másik oldalon. Közben meg szétszedem itt a puskatartó részeket. Nagyon-nagyon apró lánctalp elemekkel kellett dolgozni, de a végén már káprázott a szemem, mire összepattintottam őket. Szóval lényeg a lényeg, van egy egészen részletes félhernyó talpasunk is, amit majd be lehet rakni a fő diorámába. Ja, és talán az egyik legkomplexebb része az itt elől a kormányszerkezet, valamint a felfüggesztés az első kerékhez. Elkészült a GAZ-67B terepjáró is, ugye ez egy szovjet gyártmányú terepjáró, ennek köszönhetően 2 szovjet minifigurát kapunk hozzá, egy tisztet, valamint egy közkatonát. Tök jó, mert ennek a katonának még ilyen usánkaszerű sisakja is van. Vannak hozzá fegyverek, egyéb kiegészítők, gránát, kés, távcső, ezeket most innen nem pattintottam ki, de ugye a fő eleme ennek a készletnek az a terepjáró maga, szintén ugye vörös csillaggal ellátva. Szerintem egy tök jó kis kompakt készlet lett. Egyébként nagyon jól is gurul, tehát tök könnyen mozog az asztalon, ez nagyon tetszik nekem, bele lehet őket ültetni, vagy állítani a hátuljába, és akkor már is száguldozhatnak. Úgy néztem egyébként, hogy az első 2 készlet volt német, és a második 2 készlet pedig szovjet. Tehát valószínűleg ugye a diorámába össze lehet őket majd ereszteni. Rengeteg kis apró elemből épül fel ez a kis terepjáró. Láthatjátok, hogy a hátulja is szépen meg van csinálva, az oldala, a belseje. Nem tudom, ezek dupla váltós terepjárók voltak, ugyanis 2 váltókar található benne, ott a kormány, szintén printelt elemek, az eleje is tök jól néz ki. Összegezve nekem ez a harmadik készlet is tökre bejön. És itt a negyedik készletünk, szintén 2 orosz minifigurával, az egyiknek még szivar is van a szájában. Tetszenek nekem ezek a minifigurák, csak az összerakásuk ne lenne olyan macerás. Kapunk egy hordozható aknavetőt, ez most szépen fel van ide cuppantva erre a vontató részre. Ezt fel lehet majd a terepjárónak a hátuljára akasztani, majd a diorámába valószínűleg úgy fogom betenni. És van még egy ilyen kis sematikus épületrészünk, 2 kis tüzet imitáló elem is került bele, valamint mindenfajta színben pompázó falak. Láthatjátok, hogy rengeteg kis elemből épül fel, és tök jó, mert ezek az elemek ilyen téglamintával is el vannak látva. Néhol már be vannak törve a falak, van, ahol lyuk is van, úgyhogy szerintem kihozták belőle, amit ki lehet, bár egy icipicit fura nekem ez a színkavalkád rajta. Nekem ebből a készletből ez az aknavetős kis vontató rész tetszik legjobban. Na, te meg ne brékeljél itt. És nem is maradt más hátra, összerakok belőle egy kis diorámát, megpróbálom azt a jelenetet összerakni, ami az útmutatók hátulján is található, ehhez majd még plusz fegyvereket is kell használnom, valamint kicsit kevernem kell a készleteket, és akkor mindjárt megnézzük, hogy mit sikerült összehoznom. Elkészültem a kis diorámával, szerintem nagyjából sikerült összehoznom ugyanazt a képet, ami itt az útmutató hátulján látni, beállítottam a minifigurákat, szinte mindenkinek van fegyver pakolva a kezébe, itt egy gránát, pisztoly, gépfegyver, felállítottam oda egy MG42-est, tankcsapdák elhelyezve, a félhernyó talpasnak a hátuljára sikerült rápattintanom a flak löveget is, egyébként felülről rá lehetett tenni arra a kis vontató részre, amit össze kellett rakni. Ez látszott a képen. A szovjet pajtásaink terepjárójának a hátuljára is felakasztottam az aknavetőt. A szöges drótot érdekes mód, azt ide kellett közéjük elhelyezni. Hát kellett, a képen így volt, úgyhogy ide raktam, de ezt akár ti is szabadon átvariálhatjátok, és ugye ott van hátul a kis épület részletünk, előtte a kis szivarozó pajtinkkal. Szerintem ez így tök jól mutat. Talán 1-2 épületet én még hiányolok róla, akár lehetett volna egy nagyobb rom is, esetleg még 3-4 minifigurával, de szerintem egy ilyen kis csatatéri diorámának ez is tökéletesen megfelel. A videó leírásában megtaláljátok a linket a készlethez, egy linken belül meg tudjátok vásárolni az egész
szettet, és akár ti is össze tudjátok otthon pakolni, és úgy helyezitek el, ahogy a saját szátok íze megkívánja. Én már elköszönök, remélem, hogy tetszett ez a kis bemutató, ha igen, akkor légy iratkozz fel a csatornára, ezzel visszajelzést is adsz nekem, dobj a videóra egy lájkot, kommentben írjátok meg, hogy melyik kis készlet tetszik legjobban, nektek milyen ötletetek lenne diorámára, én pedig hamarosan érkezem a következő videóval. Egyébként nem egy drága készlet, még hogyha összesen a 4 készletet egyben nézem, akkor se. Következő videóig, na meg utána is mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok! Ja, hát igen, a hadihajónak még egyenlőre nincs helye, vagyis hát tervben van, csak még nem pakoltam el onnan. Kicsit kilóg a háttérből, de hát ennyi baj legyen.